Arthur Rimbaud, A kenyérlesők, Kosztolányi Dezső fordításában. A téli hóba, téli ködbe, a széles pincelyukra dőlve áll öt gyerek. Feszült inakkal lesve, térden bámulják, hogy süti a pék benn a kenyeret. Erős, fehér, nagy izmú karja, tűzre rakja, megcsavarja, láng ég alól. Hallják pattogni a kenyérkét, aztán a mosolygós kövér pék egy dalt dalol. Mind kuksolottan egy sem otszan, és a piros lójukra hosszan néznek kívül. S ha holmi gazdag Dáridóra a szőke, illatos cipócska végre kisül, s a füst lepett gerenda alján dalolni kezd a drága, halvány kenyérdarab, és száll a tűz ajtón az élet, bús, árva lelkük is feléled a rongy alatt. Ruhájukat a dérbe fújta, de ég szemük, és élnek újra, s csak néznek ők. Rózsás orruk a rácsra nyomják, és dalolnak látva ezt a pompát, bús, fénylesők. Imát dalolnak epedezve, s úgy hajolnak, s úgy lehajolnak a kemence szent fényinél, hogy szétreped rajtuk a nadrág, s elkapja lengő ingük alját a téli szél. Gyönyörű vers. Ha érdekelt titeket Rimbaud élete, akkor ajánlom nektek most otthonra a Teljes napfogyatkozás című gyönyörű és kemény filmet. Sziasztok!